A Hortobágy melyékén kalandozunk. Próbáljuk megidézni azokat az időket, amikor még életvitelszerűen űzte az itt élők egy része az ősi foglalkozást, a pásztorkodást. A táj is, az ember is mára sokat vesztett eredetiségéből, természetközelségéből. De vannak még őrzők, élnek még öreg pásztorok, leszármazók, akik apjuk szépapáinak történeteit idézik fel, amelyekben elkeveredik a valóság a mesével, szavaik, kifejezéseik, gesztusaik, az elmerült idő ókútjaiból kiemelt, megmentett emlékek. A hajdúsági emberek hajlamosak arra, hogy pásztori örökségüket Bocskai hajdúitól származtassák. Való igaz, hogy a hajdúk nagy pásztortudománnyal bírtak, ám vidékünkön őket megelőzően már mintegy 5000 esztendeje megvetette lábát egy nomád, nagyállattartó népesség, a jamnaják, mondhatjuk úgy is, az első hajdúsági pásztorok. Ez a táj ugyanis kiválóan alkalmas volt a legeltető állattartásra. Így nem véletlen, hogy az idők folyamán nem egy főként legeltető állattartás folytató közösség települt meg itt, hosszabb, rövidebb időre, így honfoglaló magyarjaink is. Magyarsága nagy állattartó kultúrával érkezett, vagy volt itt a Kárpát-medencébe, és itt talált olyan életfeltételeket, ahol ez ki tudott teljesedni. Az, hogy már előttünk is ugyanígy hasznosították ezeket a területeket, az azt jelenti, hogy hát keveredhettünk más olyan ehhez értő népességgel is, ami nem válik szégyenükre, mert ugye az azt jelenti, hogy nem szégyen tanulni, ma másoktól úgy szoktuk mondani. És mivel ugye különféle elméletek vannak arról, hogy hogyan és miként kerültünk ide, de azért mégiscsak van egy nagyon fontos kifejezés, amit szeretnék itt használni, amikor tőlünk nyugodtabb, már ilyen nagy kiterjedésű legelőterületek nincsenek. Tehát ez a varázslatos ebbe a tájba, hogy itt vagy megérkeztünk, vagy már itt voltunk, nem tudtunk nyugodtabbra ilyen legeltető állattartásos tevékenységet folytatni, és ezt szoktuk olyan nagyon elegánsan mondani, hogyha valóban valahonnan keletről érkeztünk, hogy ez a mongol nyíl hegye. Közismert tény, hogy már a hajdúk előtt is nagy számú, jó minőségű marha ment a maga lábán Európa számtalan piacára. Az embert próbáló hosszú utat csak erős, szívós, a hideg fegyverek, balta, csákány, kés, bot forgatásához is jól értő pásztorharcosok tudták végbevinni. Ezt a kifejezést még olvasni is lehet, tehát hogy a Kárpát-medence lappangó hadserege, nem volt hivatalos hadsereg, hanem ugye harcedzett férfi emberek, hiszen a hosszú úton a jószágokat medvétől, farkas, hiúz vagy aranysokál támadásától meg kellett védeni, de ennél komolyabb volt hogy a betyároknak, meg az úton állóktól való megvédés, hiszen azért akik olvasták a Tenkes kapitányát, hogy lehet elfüstölni a jószágot a gazda keze alól, és utána már mondta is Bugajak, hogy és el is hajtjuk a Auschwitz-i vására. Hát ez pontosan ilyen, hogy bizony nagy volt a kísértés, hogy kiszakítsanak a vonuló gulyákból néhány darabot, és hát ezt jól lehetett értékesíteni feketén, tehát a világ akkor is úgy működött, mint most. A pásztorkodás sok ezer éves öröksége az itt élőknek. Apáról fiúra szállt a tudomány, megtanulni nem lehetett azt könyvből, csak a jószág mellett a pusztán. Hatalmas értéket jelentett a jószág, azt egyenként meg kellett ismerni. Nincsenek meg abban az időben se fülszámok, se az állatszarvába égetve a különféle jelek, hanem amikor ránézte a pásztor egy jószágra, akkor a külső jegyek alapján meg kellett mondani, hogy az Kovács József debreceni gazdának a Csapó utcai nem tudom hány szám alól tehene. És hogyha rá volt bízva egy 1000-es gulya,
akkor ebből egyértelműen következik, hogy az első legfontosabb tulajdonsága ennek a jó embernek a jó megfigyelő képesség. Nem is volt az véletlen, hogy az a tanyás gyerek, aki már lábreresztettként kapta a feladatot, azt mindig úgy kórolták, mert nem mondtak el semmit, nem hogy kétszer, hanem egyszer se. Tehát, hogyha nem úgy végezte a dolgát, akkor úgy szóltak hozzá, és hibázott, hát nem figyeltél. Az elörökölt tudáshoz tartozott például a jó tájékozódási képesség, a hosszú hajtóutak hálózatának alapos ismerete. A csillagok szerint tudjon tájékozódni, mert nincsenek térképek, tehát nem csak arról van szó, hogy fel tudja nevelni az állatot, meg tudja, hogy milyen állatbetegségek vannak, hanem amikor elindulnak erre a rettenetesen hosszú útra, mondjuk Hortobágy, Nürnberg, ez 1000 kilométer, több hónapon keresztül tart ez az út, akkor viszont valamilyen térkép nélkül is kell tudni valamit az ősöktől tanult módon valahogy tájékozódni kell. Hát ismerni kell ugye a mindenféle akadályoknak a leküzdését, mert hát ugye itt nem csak arról beszélünk, hogy adót szedtek, vagy vámokat szedtek, hanem gondoljunk csak abba bele, hogy folyószabályozás előtt, mikor azt mondjuk, hogy a hajtóutak hálózata, az mindig egy pillanatfelvétel, mert hogyha tavasszal áradt a Tisza, akkor tudunk arról, hogy volt északi út, déli út, meg középső út, tehát az áradásokat mindig ki kell kerülgetni, és ez más országokban is így volt. Szőnyi Imre bácsi 2014-ben több mint 100 esztendős volt, de még élénken emlékezett pásztor életének kezdetére. 14 éves koromban kezdtem, Hortobágyon a Kuntelken. Az apám az juhászszámoda volt, úgyhogy picikorogtunk, nagyapánk is az volt, pásztorember. Azt ugye, hát két nagy Commodore kutya autót felügyelünk. Egyedül voltam kinn a kunyhónál. Nappal találkoztunk a többi Johácin barákkal. Hát nem melyik gyerek voltam hozzá. Egy héten egyszer kért az apám, hozta az eleséget. De nem azt nézte, hogy én hogy vagyok, nem azt kérte. Elég megnézte a csapatot, hogy áll. Az időben, a hort idejében, akkor még kínáltunk mellette. Egy kunyhósa volt, csak nádból volt csinálva egy olyan kerek. Ott abban, hát az eleséget egy bot át volt, nyolcra szarra volt felaggatva az egész. Nem úgy volt, mint mostan. Mostan hajtanak befele, aztán nem szeretik, hogy azt mondjuk paplan juhászok. Nem állnak ki a birkánál sose. Abban az időben a kunyhó körül voltak olyan selejt vagy késő ellet, 20-25 darab arra vigyázott, meg főzött. Peckás, így mondták abban az időben. Egy évet ott töltött le, ő főzött. Hát, ha nem jó főzött, megtanították, eltolta, hát kapott. Vagy egy nyaklás, vagy fenéken billentették. De egy évet ott letöltött, akkor vetett Kisbojtárnak. A Kisbojtár letöltött 2 évet. Akkor mentett Nagybojtárnak. A Nagybojtár 3 év ment katonának. Leszerelt, mentett számadónak. Szintén gyakorlatban elsajátított tudomány volt az itatás módszere is. Pásztoraink lehet talán nem is hallottak a felhajtó erő archimédészi törvényéről, ám a gyakorlatban pontosan tudták, hogyan lehet minél kevesebb erőkifejtéssel döbögtetni a kutak vizét itatáskor. Ennek megvolt a módszere, hogy a pásztor mindig úgy kezdte húzni a vizet, hogy először lecsapta a kútba a csebret, a hullám szétcsapódott, és amikor jött vissza, akkor a hullám egyszerűen kidobta magából a csebret, és ha akkor adta meg neki a rántást, akkor egy rántással feljött a csatornára, kiöntötte, és akkor tolta le, és bepukkant, bemerült a csever a vízbe, és
már attól a ütéstől azt már újra visszalökte, és tehát így nagyon könnyű volt, és az is nagyon fontos dolog volt, hogy összeszokott emberek húzzák a vizet, mert ha nem szabad volt ebben soha versenyezni, mert hogyha eltértek egymástól, akkor szinte egymásnak ártottak, és sokkal nehezebb volt. Tehát az volt a jó, egyszerre cuppant bele a vízbe a két cseber, és akkor annál nagyobb volt a feldobó erő, és annál jobban rántotta fel a game is, mert nagyon fontos volt az, hogy a Kút Game ki legyen egyensúlyozva, hogy se előre, se hátra ne ráncson a Kút Game, és hát így vált könnyebbé, és így bírták azt megcsinálni, hogy akár 2,5-3 óra hosszán keresztül egyfolytában, ahogy mondták, dübögtették a vizet kifele ebből a kútból. Napjainkban egyre fogyatkozik azok száma, akik még életvitelszerűen gyakorolták az ősi mesterséget. Hajdúböszörményben a cifraszűrösök közösségének tagjai még mindannyian kötődnek a pásztor élethez valamilyen formában. Díszes viseletükben tisztelték meg az 5000 éves Jamnaja pásztort tarant bemutató kiállítást a Hajdúsági Múzeumban, és meséltek arról is, ki hogyan került kapcsolatba a pásztor élettel, milyen kötődése van ehhez a mesterséghez. Ebben nőttem fel, úgy mondom, otthon volt gazdaság, még apujéknak volt tehenünk, birka, ló, és reggelente iskola előtt nekem még a csarnokba el kellett menni, vinni kellett a tejet, fájni kellett a tehenet, és aztán nyilván, hogy jöttek a rosszabb idők, ott egyre kevesebb jószág lett otthon. 2017-ben apukám elment Gulyásnak, onnantól kezdve úgy engemet is egy kicsit megfertőzött. Bácsi Pistával együtt dolgoztunk. Igen, utána Pista mondta, hogy lehetne oda nekem menni. Én ott hagytam a munkahelyemet, és elmentem Gulyásnak a Bagotára. Nekem már a őseim is pásztorok voltak. Én 2 oldalról is voltam érintve, ugyanis anyai ágon csikósok voltak az őseim. Nagyapám itt a Körményben, apai ágon pedig Gulyás volt. Úgyhogy tulajdonképpen a Gulyásnak a fia elvette a csikósnak a lányát, ebből vettem én. Én nagyon sokat voltam kint nagyapáméknál, úgyhogy mert egymás mellett volt a tanyájuk, volt a csikós nagyapám, meg a Gulyás nagyapám. Hol a csikós nagyapámnál voltam, hol a Gulyás nagyapámnál. Úgyhogy mutatnék is egy képet, amin itt van a nagyapám. Ezen a lovon olyan 3-4 éves forma vehettem, és én mondtam neki a lónak, úgy hívták, hogy Muki, nagyapámnak a csikós hátasa volt, felülök, úgy Sőrin felültem, én úgy lovagoltam gyermekkor, most nem biztos, hogy fel tudnék már ülni rá, hogy tudnék rajta ülni. Édesapám a agrártudomány, most már Fejviszkira, a Beszörményi úton, ez volt a tangazdaság. Ő ott juhászkodott, én még iskolás voltam, de odahaza is volt 30-40 darab juhunk mindig. Tehát mielőtt elmentem iskolába, azokat lerendeztem, hazajöttem táska sarokba, irány a birka. Én azóta ezt folytattam, mindez idáig, mert 50 évig csináltam, úgyhogy bementem a TS-be 63-ba, onnestől kezdve szintén onnét mentem nyugdíjba. És hát sajnos ez a pásztor élet, ez még a miénk, mondhatom azt, hogy szép volt, mert ebben meg volt minden. Én nem jártam iskolába, kimondottan juhásziskolába, de én megtanultam, mert most is azt mondom, aki nem szereti, az ne csinálja. Mert az csak a jószágnak a rovására megy. Én ezt állom is, végül bármikor. Mind a két ágról paraszti származású vagyok, édesanyám meg édesapám részéről is. Ugye megvolt minden gyereknek korának megfelelő elfoglaltság, tehát itt éppen elmondtam, hogy első iskola elvégzése után már a Düllőn, a Nánás út mellett 30-35 jót kellett legeltetni úgy, hogy a veteménybe ne menjen be, meg hát jól is lakjon. Hát ebben a segítségem volt annak idején a Bogár nevű kutyameltő, ment benne a vetemény szélén, én meg ugye utána.
mikor jött a TSZ-esítés, ugye 60-ban, akkor ugye hát mint minden parasztember válaszút előtt volt, és akkor édesapám is lépett a Beszörményi kongresszusba, és akkor azt mondta, hárman vagyunk testvérek, hogy a föld oda van, valamit tanuljatok, mert már most abból nem lehet megélni. Hát ez a 6-10 holdig való gazdálkodásra kell gondolni, ami meg volt a szülőknek, úgyhogy meg kellett tanulni sok mindent. 1979 nyarán kikerültem Hortobágy Mátára, az akkori állami gazdaság Mátai ménesébe nyári diákmunkára, és onnantól kezdve nekem ez meghatározta az életemet a pusztával és az ott élő emberekkel. Tehát amikor én kikerültem, akkor kb. 350-400 ló volt még a Mátai ménesbe, és ott nagy nevű csikósok és pásztoremberek teljesítettek szolgálatot, a Garaiak, a Gulyás Kis János, és nagyon sok mindent köszönhetek nekik, mert nagyon sok mindenre megtanítottak. A hortobágyi hajdúsági pásztortársadalmakban az idők során valóságos pásztordinasztiák alakultak ki. Azt lehet látni, hogy ez a pásztorság is Karcaktól Görbeházáig, Tiszacsegétől Debrecenig jellemzi a legeltetéses állattartást. Az érdekessége az, hogy ha otthon találkozott a jószágtartással a gyerekkorában, bármilyen iskolát is végzett, vizsgálszerelő lett, vagy asztalos, mert ilyen érdekességet is lehet látni a pedigréjükbe, de a gyerekkori illatok és mesék visszahozták a pusztába. Tehát tudunk olyan csikóst, juhász, gulyást, akiknek teljesen más a végzettsége, de a gyerekkori élmények, az a tudásanyag, amit a nagyszüleitől, a szüleitől kapott, az mégiscsak odahozta Hortobágyra. Ezért vannak még mindig pásztordinasztiák, mert az iskolába szerzett ismeretanyag nem téríti le. És hogy szoktuk mondani, ezeket az ismereteket neonfény mellett meg iskolapadban nem lehet megszerezni. Ez kint kell lenne a pusztán. Az egyik ilyen igen híres família a pásztormárok Hajdúnánáson. Jó negyedszázaddal ezelőtt még sokukat meg tudtok kérdezni, hogyan, miként is zajlott az élet a pásztorok világában. Ennek a családnak közel 500 tagja van, az általam elkészített családfán feltüntetve, és hát az 500 főnek körülbelül 70%-a ma is élő ember. Hogyha ez a Máró János nevű nagyapánk ma élne, akkor körülbelül 500 ember mondaná neki azt, hogy nagyapám. 1940. februárjában születtem, február 26-án, és hát május első napjaiba kerültem ki erre a helyre, ahol jelenleg állunk. A szüleim hoztak itt ki, akkor volt édesapám második évben önálló pásztor, és természetesen hát itt Nánáson az volt a gyakorlat, hogy a pásztor a családját is kiköltöztette a legelőre, és itt ezen a helyen volt az a kunyhó, ami a családnak abban az időben, nyári hónapokban a szállást adta. Tehát akkor én itt éltem az életem első évét, utána még párat, és hát majd később aztán a nagy közös legelőn éltem a gyermekkorom további részét. És ezt a legelőt, ami hát körülbelül a 8-10 kilométer hosszú, ezt én végig laktam gyermekkoromban. 947-ben lettem önálló. Akkor választott meg a legeltetési bizottság ilyen pásztornak, de viszont ennek meg kedes kellett. Na most a kedességet két embernek kellett állni, hogy én értem feleljen. Na most ugye engem megfogadtak, eljött a verés, mint amit mondtam, hogy 7-800 darab, 900 darab volt a jószág. Ezt egy fél nap alatt egy 80%-át át kellett venni. Na most, mikor ezt átalvettük, hát beírtuk a biogot, meg mindent, de hát a jószágot egyáltalán nem lehetett megösmerni. Akkor, ugye, hanem utána egy 6 hét leforgása alatt kellett ezt számon szedni, hogy melyik hány darab van mondjuk Nagy Istvánnak, mert ez volt egyik szó másikba ütöm, Hajdú-Biharba, Szabolcsba, hát még Tímáról is jártak le ide, Tiszavasvár, Emelrű, Beszörmény, mindenfelől jártak ide. És ezeket mindet tudni kellett, hol lakik,
hány darab van neki, mert ha beteg volt, akkor azt értesíteni kellett őket, hogy na, mi a probléma. Amúgy a legeltetése, hát az elég bakafántos volt, mert egyik nap ilyen volt, másik nap olyan, de mondjuk elég szép volt, csak egy kicsit kellemetlen volt. Ugye hát sok probléma volt, mert húzni nek a videt 700 darab marhának vagy 8-nak rengeteg videt fel kellett húzni. Két ember, mikor belállt a kútba, egy másfél óra alatt egymásnak nem érkeztük azt mondani, hogy álljadébb. Edeket mire felítattuk, bizony itt-ott. Olyan is volt, hogy nem volt elég egy kútvíz. Ment a másik szárny, a másik kútra. Edeket mire felítattuk, hát bizony megcseppent a derez, úgyhogy nagyon elfáradtunk. Délbe beállítottuk őket, 3 óráig szépen hevertek, utána megint elindultunk délután, akkor általában volt olyan időszak, hogy ha hordvilág volt, hogy a 3-4-11-et fut a ópiumgyár Vasváron, nekünk a volt a jelünk, akkor állítottuk be 800 darab marhával, 4-en voltunk. Én voltam 3 alkalmazott. Ezeket én fizettem őket, engemet fizettek a gazdák, a jószágtartók. A szilaj ridegpásztorkodás a 20. század első évtizedeire már módosult. Többnyire a család is követte a pásztort, és kiveréstől szorulásig kint éltek a pusztán. Voltunk a közös legelőmünk, úgy hitták elég, hogy Máté telek, azon voltunk, törzsgulyások mi. Majd azután a nagylegelőn lettünk apósom helyett, mikor ő már nyugdíjas lett, akkor lettünk a nagylegelőn ő helyette. Egy évet meg a Tedejen is voltunk, de az nagyon hosszú volt, mert messze volt hazajárni. Gulyabelésre én kiköltöztem, a gyerekek is jöttek, mikor még kisebbek voltak alsó tagozatok, mert a Süldősön volt iskola, és oda jártak iskolába. De ősszel már mire kezdődött az iskola, akkor hazaköltöztem én is. Úgy jártunk ki, ennivalót kihordani. Mink együtt a férjemmel 19 évet töltöttünk, ő meg gyerekkorától kezdve azon kívül ott volt kint, gyerekkorától kezdve. A pásztor együtt élt a jószággal a pusztán, ismerte minden rezdülését, és ha valami baj akadt, sokszor maga gyógyította. Évezredes tudás élt a fejükben módszerekről, gyógyítófüvekről. Az elmúlt években ennek nagyon komoly szakirodalmi háttere is lett, mert ugye Molnár Zsolt, botanikus kolléga, a gyógynövény, vagy egyáltalán a pusztai növény ismeretnél, amikor mondjuk azt, hogy vizsgáztatta a pásztorokat, és kiderült, hogy a botanikai ismereteik sokkal szélesebb körűek, mint amit feltételeznénk, csak lehet, hogy nem tudja tudományos néven megnevezni, viszont el tudja mondani, hogy mire tudja használni. Tehát nem csak, hogy a jószágnak a bendőjét le lehet vele tenni, hanem milyen betegségeket, milyen növényeket kell előszedni. Másrésztről ugye a megyei főállatorvos nem régen védte meg az egyik dolgozatát, ami kifejezetten ezzel foglalkozik, Tischler doktornak a mostani cselekménye, és a folytatása is meg lesz, hogy a pásztoroknak a gyógyító ismeretei még jobban legyenek rendszerezve egy állatorvos által is. Már sok ezer évre tekint vissza a pásztori örökség, kézzelfogható emlékek nem igazán maradtak ránk, hiszen a szerves anyagokból készült tárgyakat elemésztette a talaj, az idő. A legeltető állattartással kapcsolatos régészeti elemekben csak a csontokat tudjuk emlegetni, meg azt a néhány fémdarabot, amit találunk. És ez ennek a kultúrának nevezzük úgy a hiányossága, vagy a nehézsége, hogy ezt mind elő tudjuk vezetni, hogy mi, hogyan és miként történt. Azonban bizonyos, hogy ha ilyen dolgokról beszélünk, hogy mi volt az a tárgyi kultúra, ami segítette, vagy milyen tárgyi kultúra alakult ki a legeltető állattartásból, hogy azt úgy szoktuk mondani, hogy van 2 nagy csoport. A legeltető állatot, amikor levágják, hogy milyen alapanyagot ad a kézműveseknek, vagy akár a pásztoroknak is, és milyen kézműves termékek vannak, amelyek segítik a legeltető állattartást. Tehát itt ez nagyon egyszerű szinte felsorolni, hogy az állatnak ugye van nem csak húsa van, hanem bőre, csontja, szarúja, ina, testüregi zsíradéka, tehát a szappanfőzéstől egészen a csizma készítésig mindenhez tudott alapanyagot adni, és vannak olyan dolgok, amivel a kézművesek segítették a pásztorokat, a kalaptól egészen a
kötélverésig, ezek mind egymásba épülő szoros szövetet alkottak, aminek nyilván a legfontosabb árucsere helyszínen azok a vásárok voltak, ahol ezek találkozhattak. És a pásztor, hogyha kint a pusztába, a keze ügyébe került bármi is, ahhoz mindig volt annyi ideje, hogy a saját fantáziája szerint, meg a körülötte lévő világ beleálmodásával elkészítse ezeket a kis hétköznapi tárgyakat, amit ne pásztorbótnak írni, a korikás ostor nyelének, egy borotvatartónak, vagy egy júzsírtartónak, amit ő szépen megfaragott a maga gondolatvilágával és motivum világával, amit hozott a településre, mert ezek is megjelennek. Máró László a jeles família azon tagja, akiből, ha a kor és a körülmények engedték volna, ugyanolyan jó pásztor vált volna, mint édesapjából, nagyapjából. Ő azonban már csak gyűjti a pásztor élet tárgyi emlékeit, és folytatja a családi hagyományt, a bőrmunkák készítését, a bundázást. Hát ellestük a szüleinktől, nagyapáinktól, ők ezt csinálták, benne voltak, lefigyeltük, mi is benne, mint gyerekek mi is csináltuk, segítettünk benne, és utána rájöttünk, hogy csináljuk, meg ápoljuk vele a hagyományt. Még használtak bicskatartót is, ebbe a pásztorok ebbe rakták a bicskát. Ez is bőrből, minden része bőrből? Igen, bőrből készült, ez marha lábszárbőr. Le van a mészsel, lefejtik róla a szőrt, kifeszítik egy deszkára, és utána benyelsítik, és egy formára rájöntik, majd bekötik, és besallangozzák, kicsipkézik. Egy ilyen csont, birka lábszárcsonttal pedig leszorítsák. Ebbe rakták a pásztorok a kést, és a nadrág szíjon hordták ezt a... Ez volt az úgynevezett pásztorkészség, de emellé még más is tartozott. Igen, hát a dohányzacskó is, ezen tűzkőtartó is volt. A dohányzacskó az ez. Benne található dohány. Ezt használták. Aki pipált, a pipát ebből tömte meg. A pipához tartozott még egy pipa szurkáló, ez nyúl lábszárcsontból készült. Ha bealudt a pipa, ebben megpiszkálták. A pipaszárat fából faragták, vagy? Igen, fából. Hát ez megyfából vagy ilyesmiből faragták ki. Saját maguk készítették a pipaszárat. Európa egyetlen összefüggő legnagyobb szikes pusztája, a Hortobágy, a 20. század 50-es, 60-as éveire végveszélybe került az ember táját alakító tevékenységének következtében. Széleskörű összefogással azonban, nemzetközi példák alapján 1973-ban létrejött hazánk első nemzeti parkja, a Hortobágyi Nemzeti Park, amely ma már egész területét tekintve bioszféra rezervátum. A féltveőrzött természeti ritkaságok mellett értékes vadlóállomány legelészik a Pentezukban, és hírek szerint dolgoznak az őstulok rekonstrukcióján is. A Hortobágyi Nemzeti Park itt egyébként vadlovakat, ázsiai vadlovakat, illetve rekonstruált őstulkokat tart. Gyakorlatilag ennek a rekonstrukcióját megpróbálták már az 1920-as évektől, azonban a szürke marha génállományát felhasználva volt a legsikeresebb, úgymond ez a próbálkozás. Ez is 25 évbe került, hogy gyakorlatilag a leírások alapján az egykori őstulkhoz hasonlatos állatfajt sikerült létrehozni. Mit sem érne azonban az egykori állatállomány megmentése, ha mellé nem mentenék a pásztori örökséget. Így esett, hogy 2007-ben megalapították a Hortobágy örökös pásztora címet. Hortobágyon ott 1998 magasságában volt egy komoly változás, mégpedig az, hogy mindenki, aki Hortobágyra került, az idegenforgalomról beszélt. Na de idegenforgalmat a semmire nagyon nehéz fölépíteni, és volt néhány becsületes gondolkodású ember, aki azt mondta, hogy az állatlétszámot kell növelni, és ha növeled az állatlétszámot, az hozza a pásztorság megfiatalodását, megerősödését,
És utána már ezt be lehet mutatni a közönségnek, de hogyha ennek nincs alapja, nincsenek gyökerei, akkor ez hiteltelen. Tehát beöltöztetett embereket nem mutogassunk. És amikor ez valóban be is következett, hogy azt hiszem, vagy 7-szeresére növekedett csak a magyar szürkének a létszáma, és ezért ugye a pásztorság is hirtelen felszaladt ilyen 60 fősre, és főleg azokból a családokból jöttek, amit az előbb emlegettem, hogy bármilyen végzettsége volt, és látta az anyagi megbecsülést, meg az erkölcsi megbecsülést, és akkor szívesen dunált, és akkor gondoltuk azt, ugye a Tiba István képviselő úr és Balmazújváros polgármestere volt, akkor Rózsa Péter biogazdával, a Nemzeti Park akkor a igazgatójával Sándor Istvánnal, meg jó magam, hogy példaképeket kéne állítani, hogy legyen húzás ennek a dolognak, hogy kikre kell odafigyelni. És akkor hát összeült egy asztaltársaság, hogy kinek mi volt a tarsójában, és a névsor szépen összeállt, hogy ez egy 12 fős asztaltársaság lesz, amit úgy hívunk, hogy Hortobágy örökös pásztorai, és elindult ez a választás 2007-ben, mindenki kapott egy gyönyörű oklevelet, és minden rendezvényen ők ki lettek emelve, együtt lehettek a jelenleg szolgáló pásztorsággal, és hát mindig volt egy kis tisztes díjazása is annak, hogy évente, hogy ők itt vannak, egyébként úgy szoktuk hívni, hogy az számadók asztal. Hát ami sajnálatos, az nem más, hogy már többen vannak az égi legelőn, mint 12-en, és hát amikor valaki eltávozik közülük, akkor van egy segítő csapat, aki összeírja a jelöltek névsorát, és az idősek azok közül választják ki a számukra alkalmasnak ítélt szemét, aki oda jöhet közéjük a 12. helyre. Sokan tesszük fel időről időre a nagy kérdést, vajon milyen jövő vár a Hortobágyra, pásztorkultúránkra, meg tudjuk-e őrizni, és ha igen, milyen formában mindazt az örökséget, amiről az egykori pásztorok meséltek. Nagyon nehéz van pásztort keresni. Nem akarja ezt a foglalkozást már csinálni. A fiatalok, tényleg azt mondom, hogy jelenkeznek, messziről is jelenkeznek, de egyből azt kérdezik, hogy internet van, internet nincs. Akkor azt kérdezik, hogy fürdőszoba van, fürdőszoba nincs. Laborba való mosakodás, internet nincsen. Itt nem arról szól, hogy most internetezzünk, hanem a jószágot ismerje az a gulyás, úgymondva gulyás, ismerje, majdnem azt mondom, hogy darabonként, hogy az most miért beteg, nem beteg, az miért nem legál, hogy legál, egy gulyásnak ismerni kell. Fiatalok azok nem akarják csinálni. És én erre mondom mindig azt, hogy talán nehéz mondani, ez az 50-es korosztály, hogyha feladja, akkor nem lesz senki. Tehát a hagyományon alapuló tudásátadás, ami mondjuk egy ilyen mezőgazdasági városban, mint Hajdúböszörmény megvolt, hogy gyakorlatilag haszonállatot tartottak házaknál, ez, ahogy mentünk előre, az évek folyamán ez teljesen megszűnt. Tehát a gyerek annak idején a szülei mellett tanulta meg, hogy hogyan kell egy állatot etetni, itatni, gondozni, és utána nagyapa még esetleg megmutatta az unokának, de a szülei ennek a gyereknek már nem tartottak állatot. És a nagyapa meghalt, eltűnt vele a tudás, és ez az állattartás is. Gyakorlatilag Böszörményben haszonállattartás nincs. Nagy üzemek vannak, családi gazdálkodások vannak. Nem tudom, hogy hogyan lehetne ezt népszerűsíteni. Ugye pont emiatt, hogy a világ nem ebbe az irányba tendál, hogy önellátóak legyünk, vagy hagyományon alapuló tudásátadást szerezzünk, mert a globalizáció, meg ez a felgyorsult világ minden azonnal kell, az internet, és a gyerek is azonnal, tehát ez egy óriási csapda egyébként. A mai digitális világ, mint tudás,
bekerül a termelés minden területére. Sertéstenyésztés, az automatizálás, az etetés, be lehet programozni takarmányos szállítástól kezdve az etetésig. A szarvasmarhánál már automata, a fejőházban automata fejőgép levevő van, tehát szinte ember nélkül is mennek a dolgok, és én úgy gondolom, hogy nem kell teljesen, tehát úgy, ahogy eddig volt csinálva a pásztorkodás, az úgy biztos, hogy nem megy. Ez az elgondolás, illetve a véleményem. Nagyon elhivatott fiatalnak kell lenni, hogy megpróbálja ezt a úgymond szerintem romantikus, de nagyon nehéz és teljes embert kívánó legeltetési állattartást gyakorolni. Vegyes a jövőbe vetett hitképe, de azért pislákol a remény. Siket Gábor, aki annyira fiatal, hogy annó még csak tüzelős bojtár lehetett volna, néptáncol, és így került kapcsolatba a pásztorkodással, pásztorélettel, és mint mondja, ezt szeretné majd gyakorolni, de persze már egy kicsit másabb formában, mint ahogy Molnár Imre is utalt rá. A Széchenyibe szeretnék menni, mezőgazdasági szakra, és azon belül van gazda, növénytermesztés, vagy hentes, vagy ilyen erdészeti. És azon belül választottam a gazdát. Választottam. Abban bennem az állattenyésztés. Ma már, hogyha ezt az ősi foglalkozást valamilyen módon nem segítjük meg, és ez most már tényleg leegyszerűsítve, tehát hogyha nem becsüljük meg anyagilag, akkor ez olyan mértékben széthullik, silánypásztor minőséget produkál, nem tudom lágyabban mondani, amire már nem lehet büszkén tekinteni. Tehát ezt az életformát választani, aki ezt még választja ebben a világban, itt a 21. században, azt el kell ismerni sokkal jobban, mert egyébként ezt elhabolja ez a világ, eltünteti. Azért vannak jó hírek is. A hortobágyi pásztorok hagyományos tudása a közelmúltban egyfajta védelmet kapott. Azért az egy nagyon fontos dolog, hogy a Nemzeti Szellemi Kulturális Örökség részévé vált 2 évvel ezelőtt a hortobágyi pásztorok hagyományos tudása, mert ennek a nagy állattartó kultúrának a letéteményesei ők valahogy őrizik meg. Vezendi Gergellyel oda kerültünk a Pásztor Múzeumba, őrnek. Ő juhász, én sikós voltam. Aztán jól el voltunk. Pedig a sikós nem szerette a birkát, csak a bográcsba. Mind a ketten Újvárosról naponta jártunk be a Hortobágyra vonattal. Reggel oda, este vissza. Így aztán nem szakadtunk el a Hortobágytól. Egyszer oda jött hozzám egy Amerikába élő magyar, nézegett ott a munkáimat. Azt csinált olyan színes fényképeket, amit úgy, mikor kész volt, kitekert a gépből. Azt kérdezi tőlem, hogy élünk, mint élünk. Meg hogyha még előtte volnék, választanám ezt a rideg pásztor életet. Én erre azt feleltem neki, hogy úgy maga jól él. Jó dolga van ott Amerikában. Mégis hazahúzza a szíve. Mert hát ugye házat lehet venni, de hazát nem lehet venni. Hát ebben én is így vagyok. Így kezdtem az életemet, ebből öregedtem meg. Nekem a Hortobágy a hazám. Hát biztos, hogy úgy kezdeném előről megint.